So today I want to read a little something here from the 56th chapter of the 10th canto. Ma a 10. ének 56. fejezetéből fogunk olvasni. But on our journey there we want to describe briefly the 55th chapter. De odafele úton az 55. fejezetet átnézzük gyorsan. Someone may ask a question. If the Srimad Bhagavatam, Puranam Amala, spotless Puranam, most important book, then what is the necessity of the Goswamis to write so many books? Hogyha a Srimad Bhagavatam az Amala Purana, a szeplőtelen irodalom, akkor mi szükség van arra, hogy a Goswamik annyi könyvet írjanak? We can just read Srimad Bhagavatam every day, and there's no need for Brihad Bhagavatam, Lalita, Madhava, Ujjayalamani, Bhakti Rasamrita Sindhu. What is the necessity of these books? Egyszerűen olvashatnák a Srimad Bhagavatamot. Mi szükség van arra, hogy megírják a Srimad Bhagavatamit, Lalita, Madhavát, Ujjayalamani, Bhakti Rasamrita Sindhut? Bhaktivinoda Thakur, he grew up with the Srimad Bhagavatam. Bhaktivinoda Thakur a Srimad Bhagavatammal nőtt fel. But he commented once that he couldn't understand it until he read Chaitanya Charitamrita. De egyszer azt a megjegyzést fűzte ehhez, hogy nem értette a Srimad Bhagavatamot addig, amíg el nem olvasta a Chaitanya Charitamritát. If you look deeply in the works of our Goswamis, like Bhakti Rasamrita Sindhu, especially the Sundarbas of Jiva Goswami. Hogyha mélyen megnézzük a Goswamik irodalmát, főleg a Bhakti Rasamrita Sindhut és a Gopal Camput, all of these books are completely based on the Srimad Bhagavatam. Az összes ilyen könyv a Srimad Bhagavatamon alapul teljes mértékben. Mindegyik arra van, hogy próbáljon nekünk, hogy segítsen nekünk, hogy megértsük a Srimad Bhagavatamot. So in our previous session we kind of summarized two chapters of the Bhagavatam, the 53rd and 54th chapters of the 10th canto. A 52nd and 54th?
53rd and 54th. Az 53. 54. fejezetét a Srimad Bhagavatam 10. énekének összefoglaltuk a múltkori alkalommal. Although we were speaking in the 52nd, that's why you're confused. Bár az 52-ről beszéltünk. But the 53rd chapter speaks about how Krishna kidnaps Rukmini. The 54th chapter speaks about the marriage of Rukmini. De az egyik a Rukmininek az elrablásáról beszél, a másik pedig az esküvőjéről. There's a saying that the victors write the history books. Van egy ilyen mondás, hogy a győztesek írják a történelemkönyvet. And Krishna told me about this when she was growing up. When she was a little girl, in the history books, Russia was the deliverer of Hungary. Amikor én kislány voltam, akkor Oroszország, Szovjetunió volt a felszabadítója Magyarországnak. But then later, after Russia left Hungary, the books changed and Russia became a demon. De aztán később megváltoztak a történelemkönyvek, és Szovjetunió az ilyen elfoglaló démon lett. So we're not here to speak about politics. Nem a politikáról akarunk beszélni. But Atmavan Maniteja got the nature of the soul is we see things through the lens of our consciousness. De a természet a léleknek az az, hogy a tudatunk tükrén keresztül látunk dolgokat. So what is the special contribution of the six Goswamis to the Srimad Bhagavatam? Mi a 6 Goswami különleges hozzájárulása a Srimad Bhagavatamhoz? They've written it through the perspective, through the lens of how the residents of Vrindavan see all these pastimes. Azon a lencsén keresztül írták ezeket a könyveket, ahogyan a Brijbászik, a Vrindavan lakói látják ezeket. And so as I previously mentioned, for them, all of Krishna's Dwarka pastimes, the purport of them is that they're meant to be some drama for the Brijbasis to hear. Erről beszéltünk korábban, hogy számukra Krishna összes dvárkai keftelése arra való, hogy valami dráma legyen a Brijbásziknak, ami szórakoztatja őket. And we mentioned how there was messengers coming back and forth regularly from Dwarka, from Mathura and Dwarka, telling the Brijbasis what's going on with Krishna. És beszéltünk erről, hogy jönnek ilyen hírvivők, akik beszélnek arról, hogy mi folyik Krishnával éppen. And they were very eagerly hearing about what Krishna was doing. És nagyon mohón hallanak arról, hogy mit is csinál most éppen Krishna. So they heard about how Krishna married Rukmini. Hallottak arról, hogy hogyan vette el Krishna Rukminit. But the Padma Purana describes another interesting point. De a Padma Purana egy másik érdekes pontot is megemlít. That when Krishna got married, Nanda Maharaj and Mother Yashoda, they left Vrindavan and they came to Dwarka for the wedding ceremony. Hogy amikor Krishna összeházasodott Rukminivel, akkor Nanda Maharaj és Yashoda mama eljöttek az esküvőre. Nanda Gopa to Gopalaya Gopa Brindai Samagataha Swalam Kritabir Yoshi Bir Yoshadacha Samagata. That when that wedding happened, Nanda Maharaj, along with some of the cavalry men, and Mother Yashoda, along with some of the ladies, they went to the wedding. Amikor ez az esküvő megtörtént, I'm sorry, can you please repeat that? When the wedding was going on, when the wedding happened, Nanda Maharaj, along with some of the cavalry men, and Mother Yashoda, along with some of the ladies at Vrindavan, they went there. Amikor az esküvő megtörtént, akkor Nanda Maharaj a tehénpásztor fiúkkal és Yashoda mama a gópikkal oda ment. After speaking about these things in Gopal Campu, Jiva Goswami mentions another couple of messages that were sent between Krishna and the gopis. Amikor ezek a dolgok le vannak írva a Gopal Campuban, akkor ezekről az üzenetekről is van szó, amelyeket Krishna és a gópik váltottak. And he says that sometimes the gopis' bodies, they blossomed and they became very radiant.
És arról beszél, hogy néha a gópik teste nagyon kivirágzott, vagy ragyogóvá vált. And other times they became very thin, and sometimes they became like dying lamps. Máskor pedig nagyon lesoványodtak, és olyanok lettek, mint a kihúnyó lámpa. So when you put fresh oil in a lamp, the lamp burns brighter. When the oil runs out, then it dims. Amikor friss olajat teszel a lámpába, akkor nagyon élénken ég, és amikor kezd kifogyni az olaj, akkor pedig egyre homályosabb lesz, tehát egyre haloványabb. And so although they were in separation from Krishna, sometimes Krishna would come to them in the form of a spurti. Bár elkülönülésben voltak Krishnától, Krishna néha spurti formájában eljött hozzájuk. And they would become very effulgent. És akkor nagyon kivirágoztak. And then other times they were feeling separation and they would become very dim. Máskor pedig nagy elkülönülést éreztek és nagyon elhalványodtak. And Srimati Radharani's Sakis, they were following the happiness and distress of Radha. És Srimati Radharani szakiai pedig Radha boldogságát és boldogtalanságát követték. Krishna, he sent two messengers who were very dedicated to him with a message to Vrindavan. Krishna két hírvivőt küldött Vrindávanába, akik mind a ketten nagyon elkötelezettek voltak felé. And Jiva Goswami says he wrote a very excellent letter which is full of very secret hints. És Jiva Goswami azt mondja, hogy egy kiváló levelet írt, ami tele volt ilyen utalásokkal. And he told the messengers, you give this to my friend Subal. És azt mondta a hírvivőknek, hogy ezt a barátomnak, Szubának adjátok oda. Subal is a Priyanarma Saka, a very intimate associate, a friend of Krishna. Szubál, ő Priyanarma Saka, nagyon bensőséges barátja Krishnának. And he's present sometime with Krishna's exchanges with the gopis. És néha jelen van Krishna és a gópik találkozásakor. So Subal understood Krishna's intention and he gave the message to the gopis. Szubál megértette Krishna szándékát és átadta ezt az üzenetet a gópiknak. And Krishna told him, he said, although I've gone far away, you should know that actually I'm close. És Krishna azt mondta nekik, hogy bár messzire elmentem, tudjátok, hogy valójában, tudnotok kell, hogy valójában ott vagyok a közeletekben. And the gopis then, they wrote a letter which they gave to Subal. És aztán a gópik írtak egy levelet, amit odaadtak Szubának. And they told Krishna that when we heard that Jarasandha was chasing after you, you were running away. És azt írták benne, hogy amikor hallottuk, hogy Jarasandha üldözött téged, és te pedig elszaladtál, it caused great pain to our hearts hearing about how you were running on the ground with stones and thorns. Nagyon nagy fájdalmat okozott a szívünknek az, ahogy arról hallottunk, hogy a köveken, kavicsokon szaladnod kellett. So when Krishna got that letter, Krishna cried and cried. Amikor Krishna megkapta ezt a levelet, akkor sírt és sírt. And then I want to go on now and speak something from the Bhagavatam and also from Gopal Campu. Most szeretném azzal folytatni, hogy a Bhagavatamból és a Gopal Campuból beszélünk kicsit. But our pathway that we want to go on is going to be primarily in this discussion from Lalita Madhava, Brihad Bhagavatamrita, and Gopal Campu. These three books. Ez a Lalita Madhava, a Gopal Campu és a Brihad Bhagavatamrita lesz főleg az alapja annak, amit most fogunk mondani, ennek a kacskaringós útnak. But just like a stream of water moves within a frame. De úgy, ahogy egy víztömeg egy bizonyos kereten belül mozog. The water is these three books, and the frame is the Bhagavatam. Ennek a három könyvnek a kerete az a Srimad Bhagavatam. So in Lalita Madhava, Rupa Goswami, he says that we mentioned how Radharani had committed suicide. A Lalita Madhavában Rupa Goswami leírja, hogy Radharani öngyilkos lett. Chandravali had been kidnapped by Rukmini and she became known as Rukmini. Chandravalit Rukmi elrabolta, és akkor Rukminiként vált híressé. And he says that Padma, Chandravali's friend, was actually the daughter
the king of Najit, and he took her back. És Padma, Chandravali egyik gópia, pedig barátnője, pedig valójában Nagnajit királynak volt a lánya, és ő visszavette a lányát. Syama, the friend of Chandravali, another friend, was the daughter of the king of Madras. Syama, egy másik barátja Chandravalinak pedig Madras királyának volt a lánya. Bhadra was the daughter of the king of Kekaya. Bhadra Kekayának volt a lánya. Saibya was the daughter of the king of Saibya. Saibya királyának. They were all taken back to their palaces by their fathers. És ezeket a lányokat mind visszahozták az édesapjuk a palotába. And Rupa Goswami says at the same time there were 16,000 gopis who were doing Katyayani Brata. És akkor Jiva Goswami mondja, hogy 16,000 gópi volt, aki Katyayani Bratát végzett. And those gopis were all kidnapped by a demon. És mind a 16,000-et elrabolta egy démon. So when Krishna heard about all of this, he became very disturbed. Amikor Krishna mindezt meghallotta, akkor nagyon-nagyon zavarta ez. It's natural when we grow up, we think about, when I was in school, in high school as a young boy, and I remember this friend, and we did this thing and that thing, and it was so special part of my life. Egy ilyen természetes dolog, hogy amikor növünk fel, akkor visszaemlékszünk, hogy igen, és az iskolában ezt csináltam, és az volt a barátom, és ez egy ilyen nagyon különleges része volt az életemnek. But now those days are gone, everybody's moved on, and they're married, moved to different countries, they have jobs, lives. De most már mindenki indult a maga útján, már van munkahelyük, családjuk, tovább mentek, megvan a saját életük. So Krishna now, in Dwarka, he's thinking back how wonderful it was in Vrindavan with the gopis and the cowherd boys, but now everything has changed and that part of my life is gone. Krishna most Dwarkában így gondolkodik, hogy emlékszik a vrindávani időkre, a tehénpásztorfiúkra, a gópikra, de úgy érzi, hogy ez az élete a részének már ugye elmúlt. So we're reading from now the second canto of the Gopal Campu in chapter 17. Most a Gopal Campu második énekéből, a 17. fejezetből fogunk olvasni. And Nanda Maharaj, he was having an assembly, and the messengers had come so they could hear about what's going on with Krishna in Dwarka. Nanda Maharajnál volt egy gyülekezet, és jönnek a hírvívők, és azért, hogy meséljék el, hogy mi van Krishnával. And those messengers, you could see on their face they wanted to say something, but it was a little difficult, so they were quiet. És lehetett látni az arcukon, hogy akartak még mondani valamit, de nehéz volt, és akkor inkább nem mondták, csendben voltak. What is it? Tell us, speak. Mi van még? Mondjad. Duta uchatu, those messengers, and they said. És akkor a hírvívők azt mondták. Rukmini devistokam ekam jatam. That Rukmini, she gave birth to a baby. Rukmini megszült. But shortly after, the baby disappeared. De nem sokkal később a kisbaba eltűnt. Sasariram eva chana praptam yata sakav asisti sasvareva vishesham dukam asishiva. They spoke like this. Ezt mondták. That without that baby, then Rukmini began to lament and lament. A kisbabája nélkül, a kisbabája távol létében Rukmini siránkozott, kesergett. And everybody said, oh, Krishna must have been so unhappy. És mindenki mondta, Krishna biztos milyen szomorú volt. The messenger said, no, actually, he pacified Rukmini. Na, igazából lenyugtatta Rukminit, megnyugtatta őt. So now this brings us to the 55th chapter of the 10th canto. És akkor most ez elhoz minket a 10. ének 55. fejezetéhez. Which I want to try to briefly summarize for our discussion. Amit megpróbálok gyorsan összefoglalni. The 55th chapter speaks about the child of Rukmini and Krishna, who was Pradyumna.
Az 55. fejezet Rukmini és Krishna gyermekéről, Pradyumnáról beszél. And shortly after his birth, he'd been kidnapped by the demon Shambhara. És akit a Shambhara démon a születése után nem sokkal elrabolt. Because this demon, somehow he considered Pradyumna to be his enemy. Mert valamilyen oknál fogva ez a Shambhara démon Pradyumnát az ellenségének So tekintette. when he was 9 days old, he stole the baby and he threw the baby in the ocean. Ezért amikor 9 napos volt, akkor elrabolta őt és az óceánba dobta. And it was almost like a biblical description then. És mintha egy ilyen bibliai leírás lenne, A big fish swallowed the baby. egy nagy hal lenyelte a kisbabát, And later some fishermen, they caught that fish a halászok elkapták kihorgázták ezt a halat, and they presented that giant fish to the demon Shambhara. és a Shambhara démonnak ajánlották fel. And his cooks, when they cut the fish open, they found a baby inside the belly of the fish. És amikor a szakácsok felvágták a hal hasát, akkor megtalálták benne a kisbabát, Pradyumnát. And so the cooks, they gave that baby to the maidservant Mayavati. Odaadták a kisbabát a szolgáló lánynak, Mayavatinak. At that time, Narad Muni came and he told Mayavati that actually you're Rati Dev. Jött Narada Muni, és elmondta Mayavatinak, a szolgáló lánynak, hogy te valójában Rati Devi vagy. And you're the wife of Cupid, Kamadev. És Kámadévnek, Kupidónak vagy a And felesége. this Cupid, Kamadev, has taken birth as Pradyumna. És Kámadév most Pradyumnaként született meg. This little baby is actually your husband. És ez a kisbaba valójában a férjed. So she felt intense affection for the child. Ő nagyon mély szeretettel volt a gyermek iránt. And Pradyumna very quickly grew up and all the ladies were very astonished by his beauty. És Pradyumna nagyon gyorsan nőtt fel, és az összes hölgy teljesen elámult a szépségétől. But one day, Mayavati, Rati Devi, she came to her son, supposed son Pradyumna, and kind of made some eyes at him the way ladies might do. Egy nap Mayavati jött a fiához, Pradyumnához, de úgy egy másik hangulatban, mint ilyen szemezett vele, meg nem tudom. And Pradyumna said, "This is not proper, you're my mother." És Pradyumna mondta, na de hát te az anyukám vagy. And she said, "Actually, I'm your wife." She told the whole story. Hát igazából a feleséged vagyok, és akkor elmondta az egész történetet. And she advised him that you should kill this demon Shambhara. És arra azt a tanácsot adta neki, hogy ölje meg a Shambhara démont. So there was a big fight and Pradyumna killed Shambhara. Volt és nagy harc, Pradyumna megölte Shambharát. And then Rati Devi, she took Pradyumna to Dwarka. És aztán Rati Devi elvitte Pradyumnát Dvárakába. And when Pradyumna and Mayavati, Rati Devi, entered into Krishna's palace, all the ladies there, they became very shy because they thought Pradyumna was actually Krishna. És amikor Pradyumna és Mayavati belépett a palotába, akkor minden hölgy nagyon szégyellős lett, és hát úgy megzavarodtak, azt gondolták, hogy ez Krishna. And when Rukmini, not knowing this was her son, when Rukmini saw Pradyumna, milk started pouring from her breast. És amikor Rukmini meglátta Pradyumnát, akkor viszont tej kezdett folyni a kebleiből, anélkül, hogy tudta volna, hogy ez az ő fia. And she's wondering, who is this boy? Ki ez a fiú? And she thought, my baby had been kidnapped. If my baby was still alive, he'd be about the same age as this boy. Az én kisbabámat elrabolták, és ha életben van, akkor most éppen ilyen korban lenne. Krishna came and Krishna understood everything, but he was quiet. Krishna megérkezett, ő persze mindent értett, de csendben volt. Then Narad Muni arrived, and Narad Muni explained everything to everyone. Narada Muni megérkezett, és ő mindenkinek mindent elmagyarázott. So, the last verse of that chapter, I want to read to you.
Az utolsó versét ennek a fejezetnek el szeretném olvasni nektek. Bhagavatam 10th canto, chapter 55, text 40. Ez a 10, 55, 40-es vers. Yam vai mahupiti sarupa nijesa bhavas tam mataroya abhajan raharuda bhavaha chitram natat kaluramaspada bimba bimbe kamesmariksha vishaye kimutanya naryaha. Reading it. It's not astonishing that the palace women, who should have felt maternal affection for Pradyumna, privately felt ecstatic attraction for him as if he were their own lord. After all, this son exactly resembled his father. Indeed, Pradyumna was a perfect reflection of the beauty of Lord Krishna, the shelter of the goddess of fortune, and appeared before their eyes as Cupid himself, since even those on the level of his mother felt conjugal attraction for him, and what to speak of how other women felt when they saw him. Nem csodálatba ejtő, hogy az udvar hölgyei, akiknek anyai szeretetet kellett volna érezni Pradyumna iránt, titokban extatikus vonzalmat éreztek felé, minthogyha a saját uruk lett volna. Hiszen a fiú pontosan az édesapjára emlékeztetett. Valójában Pradyumna Krishna szépségének tökéletes visszatükröződése volt, Krishna pedig a szerencse istennője. Így Pradyumna úgy jelent meg előttük, minthogyha maga Cupidó lenne. Az édesanyjával egy szinten levők is szerelmi vonzódást éreztek felé, akkor mit mondhatnánk arról, hogy más hölgyek hogyan éreztek, amikor meglátták őt? Srila Prabhupada in Krishna book explains this. Srila Prabhupada a Krishna könyvben így magyarázza ezt. He says in the beginning, all the ladies of the palace, who were actually the mothers and stepmothers of Pradyumna, they mistook him to be Krishna. Azt mondja, hogy az udvar összes hölgye, amikor meglátta Pradyumnát, akkor először összekeverte őt Krishnával. And they all became bashful because they had this desire for conjugal relations. És mindannyian kicsit szégyellősek lettek, mert megjelent bennük ez a szerelmi vágy. Prabhupada says the explanation is that Pradyumna's personal appearance was just exactly like Krishna's, and he was Cupid himself. És Prabhupada magyarázza, hogy Pradyumna megjelenése pontosan olyan volt, mint Cupidóé, mint Krishnáé, és ő maga Cupidó volt. So, our verse for today. És akkor most jön a mai vers. It's the first verse of the 56th chapter of the 10th canto. Ez a 10:56-os fejezet első verse. Shishukuracha satrajita swartanayam krishnaya sajataya swartanayam krishnaya kritikil visa Syamantaka manina swayam udyamya datavam. Shukadeva Goswami said, having offended Lord Krishna, Satyajit tried his best as he could to atone by presenting him with his daughter and the Syamantaka jewel. Shukadeva Goswami azt mondta, miután megsértette az Úr Krishnát, Satyajit tőle tehető legjobbat megtéve, azt gondolta, hogy úgy tud ezért bűnhődni, hogy a lányát adja hozzá, és a Syamantaka ékszert. Sridhara Goswami, he says in one place that Prati Shloki, Prati Akshari, Nanarthakoi, each and every verse of Srimad Bhagavatam has unlimited meanings. Srimad Goswami azt mondja egy helyen, hogy Prati Shloki, Prati Akshari, Nanarthakoi, hogy a Srimad Bhagavatam minden egyes szótagjának végtelenül sok jelentése van. But we can't really understand that until we hear from our acharyas. De ezt igazából nem értjük, amíg nem hallunk az ácsájáinktól. This one verse, this one simple verse, Ez az egy egyszerű vers, is the Lalita Madhava. ez a Lalita Madhava. The whole book is expanded on this one verse. Az egész könyv erről az egy versről szól. So this is a big subject.
Tehát ez egy nagy téma. Sanatana Goswami in his Brihad Vaishnava Toshini, his commentary on this verse, he looks back at the previous verse from the previous chapter, the last verse of the previous chapter, which is why we read that. Sanatana Goswami a Brihad Vaishnava Toshaniban, amikor ehhez a vershez fűz magyarázatot, akkor az előző verset, amit megnéztünk, az előző fejezet utolsó versét idézi. And he says one word in that verse raises a very big question. És azt mondja, hogy abból a versből egy szó egy nagyon nagy kérdést vet fel. Which I'm just laying a foundation for right now. We're not going to go there today. Most ebbe az irányba nem is fogok menni, csak az alapokat tesszük le hozzá. But the second line of the verse describes tan mataro. Mataro means, in plural, that the mothers. Tan mátaró, az volt ebben a versben. Mátaró az a többes száma az édesanyának, tehát anyák. Indicating that Krishna had a lot of wives. Vagyis az arra utal, hogy Krishnának sok felesége volt. Sanatana Goswami points says, when did that happen? Sanatana Goswami felveti a kérdést, hát ez meg mikor történt? This is the first indication in this what number is that verse? Text number 40, this 40th verse of the 55th chapter is the first time such a thing is mentioned in the Bhagavatam. A Bhagavatamban ez az 55. fejezet 40. verse az első alkalom, amikor hallunk arról, hogy Krishnának sok felesége lett. That Krishna had a lot of wives. Sok. So, we're going to explore that. And what is the significance of who are those wives of Krishna? Ezt fogjuk most kicsit kutatni, és arra a kérdésre keresünk választ, hogy kik ezek a feleségei Krishnának. I want to look back, remind you, Jiva Goswami in Madhava Vaishnava Toshini, previously in one of his commentaries, he raised the question, if Krishna really loved the gopis, why did he marry Rukmini? Hogyha emlékeztek, akkor Jiva Goswami a Laghu Vaishnava Toshaniban felvetette azt a kérdést, hogyha Krishna valójában szerette Radharánit, akkor ugyan miért vette el Rukminit feleségül? What was the answer to that question? És mi volt erre a kérdés, erre a válasz? I hope somebody remembers. Remélem, hogy valaki The whole emlékszik rá. session was about that. Volt egy egész lecke erről. A Chandravali. Chandravali. Yeah, actually Rukmini is Chandravali, the elder sister of Radharani. Az volt a válasz, hogy Chandravali volt Rukmini, Srimati Radharani nővére. And the only reason why Krishna married her was because she reminded him of Radha. És az egyetlen oka annak, hogy Krishna elvette őt, az az volt, hogy emlékeztette őt Radhára. So then the same question also applies to all these other ladies that Krishna married. Why did he marry them if he loves the gopis so much? És ugyanez a kérdés felmerül az összes többi feleségével kapcsolatban. Miért vette el őket, hogyha a gópikat szereti? So I'm not going to go into that right now, but I'm just laying a foundation for that. Most nem megyek ebbe az irányba, csak szeretném az alapját letenni ennek. This chapter speaks about Vishnu Chakravarti Thakur, and he gives a summary for this chapter. Ezt a verset Vishnu Chakravarti Thakur összefoglalja. He says in this chapter we hear about how Satyajit was murdered and Krishna kills Satyadanva. Azt mondja, hogy ebben a fejezetben hallunk arról, hogy hogyan ölték meg Satyajit és Satadandát. This chapter is full of palace intrigue and politics. Ez a fejezet tele van ilyen politikai intrikákkal és politikával. What has it got to do with Vrindavan and the Braj Gopis? És mi köze van a Braj Gopikhoz és Vrindavanához? That's a big question. Ez a nagy kérdés. This chapter also speaks about how Krishna received the Syamantaka jewel from Akrura. Ez a fejezet azt is leírja, hogy Krishna Akrurától kapta meg a Syamantaka ékszert. And Vishnu Chakravarti Thakur comments briefly that since the jewel was the cause of Satyajit's death, és Vishnu Chakravarti Thakur azt is mondja, hogy miután ez az ékszer volt Satyajit halálának oka, that's a little extraordinary because that jewel was protecting Satyajit, and the same jewel was the cause of Satyajit's death. Ami egy kicsit különleges dolog, hiszen ez az ékszer, ez védelmezte Satyajitot, de most a halálának oka lett.
he points out, he says, the same object, the same thing which will ordinarily protect you will kill you if you offend Krishna. És ő arra mutat rá, hogy ugyanaz a tárgy, amely közönséges körülmények között védelmezne téged, ez megöl téged, hogyha Krishnát megsérted. The 11th canto of the Bhagavatam says, Pashyat pakaviparyasam, that the things that we do to try to solve our problems in the material world just cause more problems. A Bhagavatam 11. énekében az áll, hogy Pashyat pakaviparyasam, vagyis hogyha valamilyen anyagi megoldást próbálunk keresni a problémáinkra ebben a világban, akkor éppen az ellentétes eredményt fogjuk elérni. So the things that we take shelter of, if they're not connected with Krishna, they just become the source of more suffering. Azok a dolgok, amiknél menedéket keresünk, hogyha ezek nincsenek kapcsolatban Krishnával, a szenvedésünk forrásaivá válnak. You buy a gun to protect your family. Veszel egy gépfegyvert, hogy megvédd a családodat. And you're very careful with it, that it's locked up and it's protected. És nagyon óvatosan bánsz vele, elzárod. But one day your 4-year-old son finds the key. De egy nap a 4 éves kisfiad megtalálja a kulcsot. And he's playing with some of his friends and he shoots and kills one of them. És játszik a barátaival, és az egyiket megöli vele. So the same thing which you get to protect you and to bring you happiness just causes more suffering. Ugyanaz a dolog, amit azért vettél, hogy megvédjen téged, és megtartsa a boldogságodat, ugyanez a dolog most nagy szomorúságot okoz. So this chapter, this 56th chapter, speaks about the Syamantaka jewel. Ez a 55. fejezet, 56. fejezet a Syamantaka ékszerről beszél. It's a very big topic. Ez egy nagyon nagy téma. What was that Syamantaka jewel? Mi volt ez a Syamantaka ékszer? What connection does it have with Vrindavan? Mi köze van Vrindavanhoz? Mi a kapcsolata What is the Vrindavanával? relevance of this chapter of the Bhagavatam for the residents of Vrindavan? És mi a Bhagavatam ezen fejezetének a relevanciája a bridgebászik számára? Actually, this is one of the main subjects of our discussion. This is our 122nd session. We're calling meeting in Kuruksetra. Ez a Kuruksetrai találkozás sorozatunknak a 122. része, és ez egy nagyon fontos téma benne. And I'm not going to go there today, but I want to look ahead to where we're going. És nem fogok mélyen belemenni ebbe ma, de előre nézek, hogy hova indulunk. We'll find eventually that this chapter also is kind of the seed of Gora Lila. Azt fogjuk találni, hogy ez a fejezet, ez a Gora Lilának a magja. And it gives an explanation for many esoteric things about Mahaprabhu's pastimes in Jagannath Puri. És hogy nagyon sok Mahaprabhu ezoterikus kefteléseinek, puribeli kefteléseinek a magyarázatát tartalmazza. So Rupa Goswami says that after Putana was killed, Rupa Goswami magyarázza, hogy miután Putanát megölte Krishna, Kamsa became suspicious. Maybe that child, which is going to be the death of me, has taken birth. Akkor Kamsa gyanút fogott, hogy lehet, hogy az a gyermek, akiről azt mondják, hogy az én halálom is lesz, már megszületett. He sent 2 of his best friends to Braj. 2 legjobb barátját elküldte Brajba. Their names were Arista and Keshi. Lehet, hogy hallottatok róluk, ez Arista és Kési volt. And when Arista and Keshi went there, they saw this beautiful girl, Radharani. És amikor Arista és Kési elment Vrindavanába, akkor látták ezt a gyönyörű, szép So lányt, they Radharani. told Kamsa about this girl. Elmondták, tehát beszéltek Kamszának erről a lányról. And Kamsa wanted to have her for himself. És Kamsa meg akarta őt szerezni saját magának. So he sent another one of his friends. Kamsa has some really good friends, great guys. Kamszának ugye nagyon jó barátai vannak, elküldte egy másik barátját. His name was Shankachuya.
Sankacsuda névvel, to grudge, to kidnap that girl for him. hogy rabolja el ezt a lányt a számára. So the first act, the first section of the Lalita Madhava speaks about grudge lila. A Lalita Madhavának az első jelenete, az első felvonásban, ott a Brajliláról van The szó. second act is called Shankachuda Vada. A második pedig Sankacsuda Váda címmel fut, a Sankacsuda megölése. And I told Krishna Kun this morning, he said, this is our desire. We want to see Shankachuda die. És ez a vágyunk ma, mondta nekem ma reggel a férjem, hogy lássuk, hogy Sankacsuda meghal. And try to understand something of the connection between Braj and the Syamantaka jewel. És hogy értsünk meg valamit Braja és a Syamantaka ékszer kapcsolatáról. So one day, Kundalata in Vrindavan, she came running in and she told Purnamasi, Egy nap Vrindavanában Kundalata jött, oda futott Purnamasi. Acharyam, I saw something really amazing. Áschalja, valami nagyon csodálatos dolgot láttam. Purnamasi said, what is it? Mi ez? She said, near the house of Govardhan Mala, I saw Suryadev, the sun god. Govardhan Mala házának közelében megláttam magát, Suryadevet, a napistent. Brinda Devi was there. Ott volt Brinda Devi is. And Brinda Devi, when she heard that, Sanandam, she became very happy. És Brinda Devi, amikor ezt meghallotta, nagyon boldog lett. She said, Bhagavati Mam Kuru Chintam, my dear lady, don't worry. Kedves hölgyem, ne aggódj, mondta. There's a reason why Suryadev came. Jó oka van annak, hogy a napisten Yet eljött. Radayas Chiram Radhanena Mitrasya Vrishabhanu Suridena Chanranjito Bhanur Enam Rakshitam Asedivan. That because Radharani was she's constantly worshipping the sun god. Miután Radharani folyamatosan imádja a napistent, You know that here in Hungary, when we go to New Brajadam, there's a beautiful painting in the temple, Radharani worshipping Suryadev. ezt így tudjátok itt Magyarországon, amikor elmentek Újhagyadámba, akkor ott van egy nagyon szép festmény arról, ahogyan Radharani imádja a napistent. Devi said that because Radharani was always worshipping Suryadev, and because Maharaj Vrishabhanu was friends with Suryadev, Suryadev must have come here to protect Radharani. Miután Radharani mindig imádja a napistent, Vrishabhanu Maharajnak pedig jó barátsága van vele, akkor nyilván azért jött el a napisten, hogy megvédje Radharanit. But Purnamasi, she said, Nayam Banu, this is not the sun god. De Purnamasi azt mondta, ez nem a napisten lesz. Kintu sa eva kangsasya paksho raksho bhavishiti. This is one of Kamsa's friends. Ez Kamsa egyik barátja, And Kundalata said, cimbórája. he's so effulgent. De Kundalata mondta, de hát olyan ragyogó, He can't be a demon yaksha. nem lehet egy démon, egy jaksa. And Purnamasi, she said that this light, this effulgence is not coming from him. És akkor Purnamasi elmagyarázta, hogy ez a ragyogás, ez nem tőle jön, It's coming from a jewel on his head. hanem az ékszertől, az ékszerből, amit a fején visel. Brinda Devi, and it's very interesting to me that this big demon enters into Vrindavan, and Brinda Devi thinks that demon is a devotee come to worship Radharani. Nagyon érdekes számomra az, hogy jön egy démon Vrindavanába, és maga Brinda Devi is azt gondolja, hogy ő egy bakta, aki Radharanit imádni jött. Think about that. Ezen When gondolkodjak Putana el. entered Braj, two of the greatest authorities of Vedic literature, Mother Yashoda and Rohini, Amikor Putana belépett Brajába, akkor a védikus írások két legnagyobb szakértője, Yashoda mama és Rohini mama, they thought Putana was a devotee. azt gondolta, hogy Putana egy bakta. So, how do we understand that? Hogyan lehet ezt megértenünk? You can't see who's a devotee and who's not a devotee. Nem vagytok képesek látni, hogy ki bakta és ki nem. Even Brinda Devi, even Mother Yashoda, they can't tell. Még Brinda Devi és Yashoda mama sem tudta ezt megmondani. It also helps us understand the mood of Braj.
segít abban is, hogy megértsük Braja hangulatát. Our mood is we're always looking at everybody. A mi hangulatunk az az, hogy mindenkit figyelünk. This fairy, look at the way he's wearing his pants, he's got this jacket, yeah, not good. We say something. Jönnek a ferinek, néznek, hogy milyen a nadrágja, ilyen pulóvert hord, nem jó. I know, I've been around so much. I've been all over the world. I can tell who's good and who's bad. The way he's dressed is not good. Voltam az egész világon, láttam, hogy ki jó, tudom mindent, hogy ki jó, ki rossz, látom, hogy ahogy ő öltözködik, az nem jó. This is the nature of material consciousness and pride. Ez az anyagi tudatnak és a büszkeségnek We think we're very a természete. sophisticated. Azt We can gondoljuk, tell hogy who's good and who's bad. Azt gondoljuk, hogy nagyon kifinomultak vagyunk, és képesek vagyunk megmondani azt, hogy ki jó, ki rossz. But that attitude of judgment is absent in Vrindavan. De ez az ítélkező hangulat, ez hiányzik Vrindávanából. They just depend on Krishna. Egyszerűen Krishnától függnek. When the demon Vatsasura came to Braj, Amikor a Vatszászura démon jött el Vrindávanába, Krishna, he said to him, Jó Badra, Bo Badra, yo Badra. He addressed him as Badra. akkor Krishna Badrának szólította. Jiva Goswami says in Gopal Campu. Ez Jiva Goswami mondja a Gopal Badra Campuban. is like an auspicious greeting for someone. A Badra az egy ilyen kedvező üdvözlése valakinek. And because of that, all the boys and Balaram thought that boy was a great devotee of Krishna. És emiatt, az üdvözlés miatt az összes tehénpásztor fiú, még Balarámot is beleértve, azt gondolta, hogy ez a Vatszászura, ez egy nagy baktája Krishnának. But they say Vatsasura and Pralambasura. Pralambasura. Pralambasura, yeah. Vatsasura was another demon who came in, and everybody thought he was also a devotee. He was a calf. Vatszászura egy másik démon, ő is jött ugye kisboci formájában, és róla is mindenki azt gondolta, hogy oké, tehát hogy... I'm thinking of Pralambasura. De most Pralambasura, tehát ez a jó Badra, ez The Pralambasuráról word volt. Badra has a number of meanings. A Badra szónak jó néhány jelentése van. It's an auspicious greeting to a good friend. Kedvező üdvözlése egy jó barátnak. But Badra also is a Sanskrit word for someone who's an actor, who's acting like something that he's not. De a Badra szó szanszkritül a színészt is jelent, aki úgy csinál, mintha valaki lenne, aki valójában nem. Krishna addressed him as Badra. But nobody recognized he was a demon, not even Lord Balaram. Krishna ezért Badrának szólította, senki más nem ismerte fel, hogy ő egy démon, még Balarám sem. Because the attitude of judgment is not found in Vrindavan. Mert Vrindavanból hiányzik az ítélkező hangulat. They just want to understand what is Krishna's opinion. They go along with that. Csak azt szeretnék megérteni, hogy milyen Krishna hangulata valaki felé, és akkor az lesz az ő hangulatuk is. Now, if you say that, Bhakta Raja become nervous. But Prabhu, if I don't judge, then this fairy, he might do something bad. I have to see who's good and who's bad to protect myself. De hogyha ezt baktarásnak mondjuk, akkor lehet, hogy azt gondolja, hogy na de hát ez a feri, ez lehet, hogy jó, lehet, hogy rossz, és meg kell védeni magam, hogyha nincs ítélkező hangulat, akkor mi lesz velem? But you can't protect yourself in this world. De ebben a világban nem tudod magad And megvédeni. you can't see who's really good and who's really bad. És nem vagy képes látni, hogy valójában ki jó, ki rossz. We mentioned before that what if I told you that there was a temple president who was stealing money from the hundi? Beszéltünk erről korábban, hogy mi lenne, hogyha elmondanám nektek, hogy van ez a templom prezident, aki lop az adományos dobozból. Could you give respect to him? Tudnátok tisztelni? Gosteshwari? He's stealing money from the deities. Hogy lop pénzt a murtiktól. Yeah? Now what if I told you that person was also having illicit relations with another devotee's wife? Na, mi lenne, hogyha azt is elmondanám, hogy ugyanez a személy tiltott kapcsolatban van egy másik bakta feleségével. Could you respect them? Tudnátok tisztelni? What if I told you not just one wife, but maybe a few dozen, maybe a few hundred different ladies? She's quite a Romeo. Mi lenne, hogyha azt is elmondanám, hogy hát elég kis Rómeó, vagy egy nagy Rómeó, mert egy pár tucat, vagy egy pár száz hölgyel van kapcsolata. And not only that, sometimes he's beating devotees. Néha pedig
megver baktákat. Not only that, but sometimes he was killing cows. Néha teheneket öl. Not only that, but sometimes he's breaking temples. És néha templomokat rombol le. Not only that, but sometimes he's killing devotees. És még baktákat is ölt. How could we give respect to such a person? Hogyan tudnánk tisztelni egy ilyen személyt? What if I told you that person was actually an eternal associate of Krishna, and all those activities were part of their service to Krishna? Na de most mi lenne, hogyha elmondanám nektek, hogy ez a személy valójában Krishna örök társa, és mindezek a cselekedetek, ezek részei voltak a Krishnának végzett szolgálatának. And the names are Jai or Vijay. És Jainak vagy Vijaynak hívják őket. Hiranyakashipu and Hiranyaksha. Vagy Hiranyakashipunak, Hiranyaksának. Apparently demons. Úgy tűnik, mintha démonok But lennének. actually doing something for the pleasure of the Lord. De valójában Krishna örömére csinálnak valamit. Oh my God. It's very difficult. You wouldn't hire him to come and work in Govindas. Úristen, ezt meg hogy lehet megérteni? Hát biztos nem vennétek fel a Govindába. But he's an eternal associate of the Lord. Pedig az Úr örök társa. So we can't see who's who and who's what. Ezért nem vagyunk képesek látni, hogy ki kicsoda és mi micsoda. So going back to the story, then Brinda Devi, she said, well, where did he get this jewel then? If the effulgence is coming from this jewel? Szóval visszamegyünk a történethez. Brinda Devi akkor felteszi a kérdést, hogy honnan szedte ezt az ékszert. And Purnamasi explained. És Purnamasi elmagyarázta. Kuverasya Mahakosha Mandapa Rakshinam. He is one of the guards for Kuvera. Kuvera egyik őre. And he saw that jewel and he became very attracted by it, so he stole it. Meglátta ezt az ékszert, és annyira vonzani kezdte ez őt, hogy ellopta. So I'm going to make this a little short. Kicsit most lerövidítem, pár dolgot átugunk. So that demon who was a friend of Kamsa, he came, Shankachuda, he came with that jewel on his head to Braj. Szóval ez a démon, Kamsa barátja, a fején ezzel az égkővel eljött Brajába. At that time, Krishna was enjoying pastimes with the gopis. Ebben az időben ekkor éppen Krishna a gópikkal töltött időt. And at that time, suddenly Makara, Krishna Radharani's little blind elderly grandmother, she came there. És Makara, Radharaninak a kicsit vaksi nagymamája, szenilis nagymamája odajött. And she saw Radharani with Krishna. És látta Radharanit Krishnával. She said, what is this? This black snake has come to attack my granddaughter? Mi ez? Az a fekete kígyó jött, hogy megtámadja az én unokámat. You get away from her. Menj innen. And Krishna ran away. És Krishna elszaladt. And Makara started running after him. Krishna hid in the forest. Makara pedig kezdett utána szaladni. Krishna elrejtőzött az erdőben. And then Makara says, I see you, Krishna, I've caught you. És Makara hirtelen azt mondja, elkaptalak Krishna, látlak már, meg vagy. And then Makara, she says, oh Krishna, we heard from Garga Muni that you manifest different forms. És aztán Makara azt mondja, ó Krishna, hát hallottuk Garga Munitól, hogy te különböző formákban tudsz megnyilvánulni. But this form is very frightening. De ez a formád, ez túl ijesztő. And at that time, Lalita, she said, Akkor Lalita azt mondta, Hahada buddhi idesham, stupid woman. That's not Krishna, it's a demon. te ostoba öregasszony, ez nem Krishna, ez egy démon. And then all the gopis started calling out, Ha Kanu Koroshi, Krishna, where are you, where are you? És az összes gópi kiáltozni kezdett, Krishna, hol vagy, merre vagy? And at that time, Rupa Goswami says, Shankachuda came and he grabbed Radharani by the hair. És akkor Rupa Goswami azt mondja, hogy Shankachuda előlépett,
és megragadta Radharánit a hajánál fogva. And he started dragging Radharani away by her hair. És a hajánál fogva rángatta, cibálta Radharánit magával. Can you imagine what Krishna thought about that? El tudjátok képzelni, hogy erről Krishna mit gondolt? When Krishna heard, he came running there. Amikor ezt Krishna hallotta, And Krishna szaladt oda, called out to that demon. és Krishna így kiabált ennek a démonnak. Would you like to hear what Krishna said to that demon who was grabbing Radharani's hair? Szeretnétek tudni, hogy mit mondott Krishna ennek a démonnak, aki Radharánit a hajánál fogva It's a cibálta? very beautiful Sanskrit shloka. Ez egy gyönyörű szanszkrit vers. Radaparadini muhustvahi annasastim shaknomi kartam akilam guru eshakeraha sarvanganeyam abhidavati lupta dharma tvam mukti kala rajani bata kim karishye. Krishna said, wicked demon, offensive to Radha. Ó, te gonosz démon, aki megsértetted Radhát, He said, I feel great pain in my heart. nagy fájdalom van a szívemben. Because the pain is there, I'm very disappointed because I'm not going to be able to spend all of eternity torturing you. Az a nagy fájdalmam, hogy az a csalódottságom, hogy nem fogom tudni az egész örökké valóságot azzal tölteni, hogy téged kínozhassalak. He said, you should know the wicked black night of death now chases you. Tudnod kell, hogy a halál fekete lovaga most üldöz téged. How will I torture you forever if you just die? Hogy foglak örökké kínozni, ha most meghalsz? He's a hero. Krishna a hős. And then Rupa Goswami says that Krishna, he got Shankachuda and he punched him, not once, not twice, but Rupa Goswami says he hit him millions of times over again. Rupa Goswami azt mondja, hogy akkor Krishna megragadta Sankacsudát, és nem egyszer, nem kétszer, hanem millió és millió alkalommal behúzott neki. Purnamasi, she said, Brindatavi Jambukanam Parotsavaya Sampatsyate. She said, today there's going to be a great festival in Braj. És Vindadevi azt mondta, hogy Purnamasi azt mondta, hogy nagy ünnep lesz ma Brajában. A great festival for all the starving jackals of Vrindavan. Az éhes sakálok fesztiválja. They're going to have a big feast. Vagyis nagy lakomában lesz részük. And then Krishna, he took that jewel and he went to give it to Radharani. És Krishna fogta az égkövet, ami a démon fején volt, és oda ment Radharanihoz, hogy odaadja neki. And just at that time, Balaram shows up. De megjelent Balaram, pont akkor. Krishna becomes very shy around Balaram and Radharani at the same time. Krishna nagyon szégyellős lesz, hogyha Balaram megjelenik, amikor ő Radharanival van ugyanakkor. So Krishna, he gave the jewel to Balaram. És akkor így hirtelen Balarámnak adta az ékszert inkább. But Balaram knew the heart of Krishna. De Balarám ismeri Krishna szívét. And very secretly, in the same way that Mohini Murti gave nectar to the demigods, Balaram secretly gave the jewel to Radharani. És ugyanolyan módon, ahogy Mohini Murti adta a nektárt a démonok, a félisteneknek, ugyanilyen módon titokban Balarám odaadta ezt a Syamantaka égkövet Radharáninak. That Shankachuda jewel. That Shankachuda égkövet. So now we're going to jump ahead in Lalita Madhava. Most előreugrunk a Lalita Madhavban. To the sixth act. Krishna's left Vrindavan, he's already married Rukmini, all these things that happen. A hatodik felvonás, vagyis felvonás, Uddhava and Narad Muni are having a conversation. Megyünk, ahol Krishna már elvette Rukminit, és mindezek a dolgok mind megtörténtek, és Uddhava és Narada beszélgetnek. And it's significant, it's Uddhava and Narad Muni. És jelentősége van annak, hogy ez Uddhava és Narada Muni. This will connect again later, very long distance in the future when we come to our final discussions.
ennek is jelentősége lesz ma, hogy éppen ők ketten beszélgetnek, amikor majd elérjük a végcélunkat. And they're speaking about what happened in Vrindavan and how Radharani committed suicide, how Chandravali was kidnapped by Rukmini, became Rukmini, and how all the gopis were kidnapped. És Uddhava és Narada Muni arról beszélgetnek, hogy hogyan is történt az, hogy Radharani öngyilkos lett, Chandravalit elrabolta Rukmi, aki Rukmini lett, és az összes gópit elrabolták. And Narad Muni, Uddhava was lamenting, Radharani's gone. És Uddhava ott keselget, hogy Radharani eltűnt. And Narad Muni said, what are you saying? Narada Muni megmondta neki, miről beszélsz? Radharani is still alive. Radharani még él? She's living here in Dwarka right now. Csak most itt lakik Dvárakában. And Uddhava says, what? How did Radharani get here in Dwarka? Uddhava pedig rákérdez, hogy micsoda, hogy került Dvárakába Srimati Quite Radharani. a story. Elég jó történet. So when Radharani drowned herself in the Jamuna, Amikor Radharani a Yamunába fullasztotta magát, Jamuna Devi took Radharani to her father, Suryadev. akkor Yamuna Devi elvitte Radharanit az édesapjához, Suryadevhez. Now, Radharani was always worshipping Suryadev Radharani ugye mindig imádta Suryadevát, to come closer to Krishna. azért, hogy közelebb jöhessen So Krishnához. when she directly came before Suryadev, she wanted to give something to him. Így amikor közvetlenül találkozhatott Suryadevvel, akkor akart valamit adni neki. She didn't have anything. De semmilyen nem volt. Oh, but she had a jewel which Balaram had given her. Nem volt semmi nála, kivéve azt az ékszkövet, amit Balarám adott A neki. jewel which came from the head of the demon Shankachuda. Egy olyan ékkő, ami a Sankacsuda démon fejéről Which jött, ugye, Shankachuda had stolen from Kuvera when he was a guard there. amit Sankacsuda akkor lopott el, amikor Kuvéránál volt őr. Krishna killed that demon, Krishna ugye megölte ezt a démont, took the jewel off the head of Shankachuda. levette a Sankacsuda démon fejéről ezt az ékkövet, odaadta Balarámnak, Balaram gave it to Radharani. Balarám pedig Radharaninak So when adta. Radharani met Suryadev, she offered that jewel to Suryadev. Amikor Radharani találkozott Suryadevával, akkor ezt az ékkövet ajánlotta Suryadevának. Now Suryadev had a devotee, was a good devotee of him. Suryadevának volt egy baktája, aki egy nagyon jó baktája volt, His name was Satyajit. és Satvajitnak hívták. And so Suryadev wanted to give Satyajit a blessing. Suryadev áldást akart adni Satvajitnek. So he gave him two gifts. Így két ajándékot adott neki, He gave him that jewel, odaadta neki ezt a which became ékkövet, known as the Syamantaka jewel. amelyik ekkor Syamantaka ékkőként lett nevezetes, And he gave him that beautiful girl, Radharani. és ezt a gyönyörű szép lányt, Radharanit, és odaadta neki, Who became known as Satyabhama. akit Satyabhámának ismernek ettől kezdve. So this is a lot of foundational things today. Ez volt az alapozás. And now we're hearing something about the connection between Dwarka and Vrindavan. Akkor most hallunk Dvaraka és Vrindavan kapcsolatáról. And the connection, what is this? This whole chapter, this 56th chapter of the 10th canto, all this politics and diplomacy, and Satyajit and the Syamantaka jewel. És halljuk azt, hogy miért van az, hogy ez az 56. vers, ugye a palotai intrikákról beszél, meg a politikáról, Satvajitről, erről a Syamantaka ékszerről, ez most hogy kerül mind ide? It's the kind of thing we don't want to hear about. Ezek olyan fajta dolgok, amikről nem szeretünk We hallani, want to hear about the sweet Braj lila. mert az édes Brajliláról szeretünk But Rupa hallani. Goswami has revealed in Lalita that actually the core of this pastime, the Syamantaka jewel pastime in Dwarka, the core of this pastime comes from Vrindavan. De Rupa Goswami a Lalita Madhavában feltárta azt, hogy a magja ennek a Syamantaka ékkővel kapcsolatos kettelésnek Dvárakában,
az a Braj-lilában van, Vrindában. And we're going to hear more from Srimad Bhagavatam, what Sanatana Goswami says about this. És fogunk többet hallani a Brihad Bhagavatámitából arról, hogy Sanatana Goswami mit mond erről. És aztán lesz még több Lalita Madhava, meg Gopal Campu dolog is. And how it's an amazing thing that the most sweet essence of intimacy, Srimati Radharani, now she's in the place of great opulence and awe, which is Dwarka. És egy ilyen bámulatos dolog történt, hogy a legédesebb, legbensőségesebb dolgok megtestesítője, Srimati Radharani, most a nagy gazdagság és előkelőség kellős közepén találja magát Dvárakában, mint Satyabáma. So looking ahead in our discussion, this is a meeting in Kuruksetra. És hogy előre nézzünk a sorozatunkban, akkor ez lesz majd az a találkozás Kuruksetrán. Although Chaitanya Charitamrita describes it, Aishvarya Priti Sankuchita, that the nature of opulence is it makes love shrink. Bár a Chaitanya Charitamrita elmagyarázza, hogy Aishvarya Priti Sankuchita, a gazdaságnak, a bőségnek az a természete, hogy a szeretetet csökkenti. But when the Brijbasis met Krishna at Kuruksetra, de amikor a Brijbásik találkoztak Krishnával Kuruksetrán, place of great opulence, a nagy gazdagság helyén, and Krishna is dressed as a great opulent king with many soldiers and elephants and chariots. És Krishna ilyen nagy előkelő királyként van felöltözve, sok elefánttal, katonákkal, előkelőség, pompával. Their love didn't shrink. Akkor a szeretetük nem csökkent. It became more and more intense. Hanem sokkal intenzívebbé vált. And this is a mood of Ratha Yatra in Jagannath Puri. És ez a Jagannath Puri beli Ratha Yátrának a hangulata. The residents of Vrindavan, they meet Krishna at Kuruksetra, and they see him. Oh, you left your home, you left Vrindavan, now you become a big man, now you're God. A Vrindában lakosai ott találkoztak Kuruksetrán Krishnával, és ilyen meghökkenve néztek rá, hogy hát elhagytad Vrindávant, ahol egy egyszerű fiú voltál, most meg Isten lett belőled. We don't want you here in this opulent place. De mi nem itt akarunk téged ezen az előkelő helyen, ezen a pompás helyen, hanem azt szeretnénk, ha jönnél haza velünk Vrindávanába. And with the ropes of their mind, they pull that chariot of the senses of Krishna to Vrindavan. És az elméjük, az érzékei kötelékeivel húzzák vissza Krishna szekereit Vrindávanába. So this is Jagannath Puri. Ez Jagannath Puri. And this is the Syamantaka jewel in Dwarka. És ez a Syamantaka égkő Dvárakában. It's a meeting of great opulence and great sweetness at the same time. Nagy pompa és nagy édesség találkozása egyidejűleg. A meeting of great politics and diplomacy. Nagy politika, diplomácia. With the simplicity and sweetness of Vrindavan. Találkozik Vrindában édes, egyszerű hangulatával. And this meeting of these opposites creates a very, very intense situation. És ezeknek az ellentéteknek a találkozása egy nagyon-nagyon intenzív helyzetet teremt. So I don't know if we're going to have another session here for some time or not. Sure. There will be one after. Krishna says there'll be another one. So we'll speak some more about this topic in our next session. A következő alkalommal beszélünk még erről a témáról. It's a lot to digest. Ez elég sok emészteni való van ebben. Sometimes when my Guru Maharaj would speak some of these things to us, he'd say, "You can't understand." Néha, amikor a Guru Maharajom beszélt ilyen témákról, akkor azt mondta nekünk, hogy ti nem értitek. And he would just tell us, "You just listen." De csak halljátok. And some benefit will come. És majd jön belőle valami haszon. Once there was a devotee, a disciple of Srila Bhaktisiddhanta who was very sick. Egyszer volt egy tanítványa Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakurnak, aki nagyon beteg volt. He became so sick he couldn't eat anything. Annyira beteg volt, hogy semmit nem tudott tenni. Anything he would eat, he would just vomit out or it would come out the other end. Bármit is evett, minden kijött belőle, vagy alul, vagy felül.
until even water he couldn't keep in his body. Végül még a vizet sem tudta megtartani. The devotees took him to an Ayurvedic doctor in Mathura. Bakták elvitték egy ajurvédikus orvoshoz Mathurában. And the doctor told them, give him ghee. És az orvos azt mondta nekik, hogy adjatok neki gít. They said, doctor, you don't understand. He can't digest water. You want to give him ghee. It's not going to work. Doktor úr, hát te nem érted. Még a vizet sem tudja megemészteni. Miért adnánk neki gít? No, give him ghee. Csak adjatok neki gít. They gave him ghee and he vomited the ghee out. Adtak neki gít, azonnal kihányta. But that ghee, a little bit of it stayed in his stomach and it lined his stomach. De az a gí, egy nagyon pici belőle legalábbis, ott maradt a gyomrában, és így kibélelte a Because a gyomrát. little bit of that ghee stuck there, then it enabled him to start eating further things. És akkor, mivel egy egész pici gí most egy ilyen bélést alkotott a hasában, akkor emiatt képes lett arra, hogy más dolgokat is kezdjen megemészteni. So the same way, we can't digest these things. Ugyanígy ezeket mi nem értjük, nem tudjuk megemészteni. I just want to hear about I'm not my body and how I should be vegetarian and full regulated principles. That's where I'm at. Ahol én tartok, Prabhu, az, hogy nem ez a test vagyok, 4 szabály, és hogy hogyan kövessem ezeket, itt tartok. I want to hear about how to give up sex desire. That's the biggest thing in my life. A vegetarianizmusról, és a legnagyobb dolog meg az az életemben, hogy tudjam feladni a nemi vágyat. If we hear these topics, De ha hallunk ezekről a témákról, it'll help us. az fog segíteni. And we'll be able to, at least some of the ghee will line our stomach and we can begin to digest something. Egy pici gí ebből talán kibéleli a gyomrunkat, és képessé tesz arra, hogy máshol is halljunk. So I went later than I wanted, but we still have a couple minutes left. Tovább mentem, mint akartam, de még van 2 perc. Does anybody have any reflections or comments or anything? Valakinek van valami hozzáfűzése Nice light subject today. ehhez a könnyű kis témához ma? Harsha? Okay. Prabhuji. A gopiknak ugye Dvárakában lesz kiterjedése, de a tejpásztoroknak miért nem? Szó szerint fogom lefordítani, amit mondtál. A gópiknak Dvárakában lesz kiterjedése. Igen. The gopis will have some expansions in Dwarka, but the cowherd boys won't. Why? Ultimately, everybody's going to meet in Vrindavan, but they're not expansions. Ezek nem kiterjedések, de végül mindenki fog találkozni Vrindavanában. How that is, you can't digest yet. Az, hogy hogyan nem kiterjedések, azt most nem tudjuk megemészteni. Art is like the essence of community. A művészet az a közösség lényege. We come together to hear some expression of someone's heart and to be touched by music, by paintings, by cooking. Összejövünk, hogy megérintse a szívünket valaki másnak a művészete, legyen az Zene, főzés. Music, dance, painting, cooking. Zene, tánc, festmény vagy főzés. And that art takes us to a different place. És ez a művészet, ez elvisz minket egy másik helyre. It gives us some peace from all the problems in the world. És egy kis békét ad az összes élet It gives us problémáiról. some hope. És reményt ad nekünk. And it also creates community. És emellett közösséget teremt. Because then we all get on the same page. Mert akkor mindannyian ugyanarra az oldalra kerülünk. And so this we're hearing today is Rupa Goswami's art. Amit ma hallunk, az Rupa Goswami művészete. And it's very astonishing. Nagyon bámulatba ejtő. And if we just come together and we just hear it, És ha csak összejövünk és halljuk, we become very astonished. But wow, that's amazing. And it creates community. akkor ilyen csodálatot érzünk, és ez maga is közösséget teremt, hogy együtt halljuk. It's so important because Sri Chaitanya Manobhishtam Stapitamina Bhutale.
Unless we understand Rupa Goswami, how can we understand Chaitanya Mahaprabhu? És annyira fontos, mert hogyha nem értjük meg Rupa Goswamit, akkor nem tudjuk megérteni Chaitanya Mahaprabhut. Although you may not understand what I'm saying about this now, but this whole story that we're telling is meant to help us understand Chaitanya Mahaprabhu. És lehet, hogy ezt most nem értitek, amikor most így mondom, de ez az egész történet, amit most mondunk, ez abban segít majd, hogy megértsük Chaitanya Mahaprabhut. And it's a postgraduate study. És igen, ez egy ilyen doktori diszertációs téma. But we're not actually studying it. De igazából nem Just tanulmányozzuk. like a child when he goes to school, he hears theoretically something about algebra and geometry and things, so he knows what's coming up later on. Csak olyan, mint egy kisfiú, aki hall az algebráról, meg a geometriáról, amik majd később lesznek tantárgyak, amiket fog So tanulni. in a similar way, we just give a little overview to understand what's coming up in our spiritual lives, but we can begin to understand. Szóval most csak egy ilyen összefoglalást mutatunk be, hogy értsük, hogy mi fog majd eljönni a lelki életünkben. Okay. Grantaraj Srimad Bhagavatam ki Jai. Srila Prabhupada ki Jai. Samaveda Bhaktavinda ki Jai. Gopremanandi Vanchakopa Vishcha Kripa Sindhu Vyeva Chapatitana Pavanebhyo Vaishnavyo Namo Namaha Nunakodi Vaishnavinda ki Jai. Madhava Prabhu ki Jai. Samaveda Bhaktavinda ki Jai.